Sziasztok! Ma egy olyan mozgalomsztoriát vesszük górcső alá, ami alapjaiban változtatta meg a technológiát és a kultúrát. Ez nem más, mint a szabad szoftveres mozgalom. Na, kezdjünk is rögtön egy kérdéssel, vagy inkább egy gondolatkísérlettel. Képzeld csak el, hogy veszel egy autót, de a gyártó szerződésben köti ki, hogy tilos felnyitnod a motorháztetőt. Sőt, még csak meg se nézheted, mi van alatta, nemhogy megjavítanád. Ugye milyen abszurdul hangzik? Pedig a számítástechnika hőskorában pont ez az ötlet lett volna elképzelhetetlen. Akkoriban a programozók teljesen természetesnek vették, hogy megosztják egymással a kódjaikat. Pont úgy, ahogy a szakácsok a legjobb receptjeiket. Aztán az 1980-as évekre ez az egész gyökeresen megváltozott. A cégek elkezdték a szoftvert egyfajta zárt dobozként kezelni. A felhasználó megkapta a működő programot, de a receptet, vagyis a forráskódot már 7 lakat alatt őrizték. Lényegében kaptál egy gépi kódot, amit a számítógép ugyan értett, de egy ember számára olvashatatlan és módosíthatatlan volt. Ez az új tulajdonosi modell rengeteg embert frusztrált, de volt egy programozó az MIT-nak, aki elhatározta, hogy nem hagyja annyiban. A neve Richard Stallman. Stallman szerint ez az egész, ez egyszerűen etikátlan volt. Úgy gondolta, hogy a tudás visszatartása a morális vétség. Azzal érvelt, hogy a megosztás, a másoknak való segítés alapvető emberi kötelesség, és a szoftver, ami végső soron a tudás egy formája, nem lehet senkinek a kizárólagos tulajdona. És nem csak beszélt róla, hanem cselekedett is. 1983-ban belevágott a GNU projektbe. A célja nem volt kevesebb, mint hogy felépítsen egy komplett operációs rendszert, ami egy teljesen szabad alternatívája a korszakot uraló Unixnak. Egy rendszert, ahol minden felhasználó szabadon belenézhet a kódba, megoszthatja és át is írhatja azt. De oké, hogyan lehetett ezt a szabadságot jogilag is bebiztosítani? Nos, itt jön a zseniális csavar. Stallman fogta a szerzői jogi törvényt, és egyszerűen önmaga ellen fordította. Ezt a módszert copyleftnek nevezte el, zseniális szóvicc, ugye, a copyright ellentéte. Létrehozott egy különleges licencet, a GNU általános nyilvános licencet, röviden GPL-t, ami nem korlátoz, hanem épp ellenkezőleg szabadságot ad, és ami a legfontosabb, kötelez arra, hogy a szoftver nyitott is maradjon. Na de, hogy működik ez a gyakorlatban? Hát ez a legérdekesebb része. A GPL-nek van egyfajta vírusszerű természete. Ha fogsz egy GPL licenszű kódot és beépíted a saját programodba, akkor a te programodnak is GPL licenszűvé kell válnia. Ezzel biztosítod, hogy a szabadság tovább öröklődjön. Stallman ezt egy póknövényhez hasonlította. Levágsz egy hajtást, elülteted, és az új növény is új hajtásokat hoz majd. Persze, ahol szabadságharcosok vannak, ott van ellenállás is. A nagyvállalatok, mondanom sem kell, nem repestek az örömtől. A Microsoft akkori vezére Steve Ballmer egy hírhedt nyilatkozatában sokkal, de sokkal sötétebben festette le ezt a modellt. Ez a két nézőpont tökéletesen megmutatja, mekkora ideológiai csata dúlt a háttérben. És ahogy a mozgalom egyre nagyobbra nőtt, elkerülhetetlenül megjelentek a belső törésvonalak is. A forráskód sokszor ugyanaz maradt, de az indítékok a megosztás mögött már nagyon is különböztek. 1998-ban megjelent egy új kifejezés, a nyílt forráskód, vagyis az open source. És bár a kód sokszor ugyanaz volt, a mögötte lévő filozófia, na az teljesen más. Míg a szabad szoftver egy társadalmi mozgalom, aminek a középpontjában az etika és a felhasználó szabadsága áll, addig a nyílt forráskód egy sokkal pragmatikusabb fejlesztési módszertan. Itt a hangsúly a gyakorlati előnyökön van. A közös munka egyszerűen hatékonyabb és jobb minőségű szoftvert eredményez. Ahogy maga Stallman is megfogalmazta, a két tábor szinte ugyanazokat a szoftvereket hozza létre, de teljesen más értékek mentén. A lényeges különbség tehát az egyiknél a szabadság a cél, a másiknál pedig csupán egy eszköz a cél eléréséhez. Jó, de mi lett mindennek a vége? Milyen nyomot hagyott ez a digitális lázadás a világon? Hát az öröksége egyszerűen megkerülhetetlen. Nézzük is a konkrétumokat. A GNU rendszer és egy bizonyos Linux nevű kernel házasságából született meg a GNU per Linux operációs rendszer. És az eredmény?
Egészen elképesztő. Ma ez működteti az internet gerincét adó webszerverek oroszlán részét, a világ összes szuperszámítógépét, és igen, a zsebedben lévő telefonon futó Android rendszert is. De a hatás nem állt meg a szoftvereknél. Sőt, ez a gondolkodásmód, ez a szabadság eszme átszivárgott egy csomó más területre is. Gondolj csak a szabad kultúrára, a nyílt hozzáférésű tudományos cikkekre, vagy éppen a digitális jogokért küzdő mozgalmakra. És talán senki sem testesítette meg ezt a szellemiséget jobban, mint Aaron Swartz, a digitális jogok aktivistája. Az ő kiáltványa a tudományos kutatások szabad hozzáféréséről tökéletesen megmutatja, hogyan vált a szoftverek világából indult etikai parancs egy általános felhívássá a tudás minden formájának felszabadítására. És ezzel vissza is kanyarodtunk a kiinduló pontunkhoz, de egy sokkal mélyebb szinten. Egy olyan világban élünk, amit szoftverek irányítjanak. A kérdés pedig, hogy kié a kontroll a szoftver felett. Az alkotóké vagy a felhasználóké ma már fontosabb, mint valaha. Ami egykor egyetlen programozó lázadásaként indult, már a digitális jövőnkről szóló legalapvetőbb vitává vált.